Annyira jó Isten jelenlétébe belépni. Mindig eszembe jut ilyenkor, hogy ugyan mit csinálunk a mennyben az örökké valóságig. Hú, áldott nem kell. Azt mondja az ige elméletek, minden drága lesz, de azt gondolom nem fogjuk észrevenni, mert ott lesz az Atya. Ott lesz Jézus. Az ő jelenlétében ez mi ez, amit most is megéltünk? Azt gondolom, egy csepp a tengerből, és olyan váránk, mert a testünk nem bírja elviselni. Hát akkor mi lesz ott? Csak őt fogjuk dicsérni és magasztalni. Halleluja! Hú, de jó az Úr! Halleluja! Itt van tényleg Isten szelleme. Ilyenkor azt sem tudom, hogy mit mondjak. Szintiszta igazat. Az Úr áldjon meg mindenkit, azt is, akit még nem üdvözöltem, meg azt is, akit üdvözöltem. Úgyhogy tényleg Isten nagyon áldjon meg benneteket. Halleluja. Halleluja. Isten ereje van közöttünk. Én mondom, múlt héten is bejöttem az alkalomba, és mindenkit jó, úgy melkason vágtak. Egyszer itt van ereje, Isten ereje közöttünk. Amen. Annyira jó, mindegy, hogy prédikálnak, vagy dicséretet énekelnek. Egyszer itt van Isten. És én nem tudom, hogy miről beszéljek. Annyira bekerülsz néha Isten jelenlétébe, hogy azt érzi az ember, hogy mindegy, hogy mit mondunk, egyszerre nincs. Nem tudom. Annyira jó az Úr. Azt az igét olvasnám fel, amit avval kezdeném, amit Zsolti az úrvacsorán olvasott. A Mózes, 1 Mózes 4, 7 alá van nekem húzva. Azt mondja az ige, hiszen ha jól cselekszel, emelt fővel járhatsz. Ha nem jól cselekszel, a bűn, az ajtó előtt leselkedik és rád vágyik, de te uralkodjál rajta. Ámen. Akkor is gondolkodtam ezen, hogy felolvasom a másik igét is hozzá. Az a Jelenések könyvében van. Bár voltam annak idején bibliaiskolában, de én nekem a Bibliában úgy van, hogy ez az első könyv, vagy a Jánosnak a Jelenések könyve, meg az utolsó. Bár most hallottuk, aki itt volt úrvacsorán, hogy ez nem így van. De nekem így van most. Ott pedig azt mondja Jézus a János 3.20-ban, János Jelenések könyve 3.20, ezt Jézus mondja, íme az ajtó előtt állok és zörgetek. Ha valaki meghallja a hangomat és megnyitja az ajtót, én bemegyek ahhoz, és vele vacsorázom, és ő én velem. Amen. Ebből látom azt, hogy általában, biztos láttatok olyan filmeket vagy meséket, amikor itt ül a angyal, ember vár a másik oldalon, meg az ördög, és akkor az egyik mondja ezt, és egyszer csak erre megy az ember, másik mondja az egy másik irányba. És itt is egy kicsit úgy érzem, mintha a szívünk előtt két személy állna sokszor. Az egyik az ördög, a bűnével, a másik pedig Jézus, aki azt mondja, be akarok menni, és szeretnék veled időt tölteni. És a döntés az, hogy én kit engedek be, azt mondja a visszamenve a legelső, amit felolvastam, hogy azt mondja, hogy te tudsz rajta uralkodni. Tehát döntésem van, hogy én kit engedek be oda, az én szívembe. Így van? Bár úgy tűnik, mert Isten nyitja meg a szíveket. Én úgy érzem, a megtérésemről azt gondolom, hogy volt döntésem, de egyszerűen úgy megragadott Isten, hogy nem. De oda jött hozzám, és én beengedtem Jézust a szívembe, és azóta is együtt teszünk, dicsőség neki. De az a lényeg, hogy az ember szív előtt két dolog szokott lenni, és te döntöd el, hogy melyiket engeded be az életedbe. Beengeded az Urat, és akkor azt mondja, hogy
együtt tesztek, és jól fogjátok magatokat érezni, vagy pedig beengeded a bűnt, és úgy jársz, mint Káin, aki onnantól kezdve kész volt, mint a matek lecke. Üldözés, és még soratnám miatt az életébe. Úgyhogy én csak ez egy kis kitérő ahhoz, hogy Jézust engedjük. És most keresztényként is azt gondolom, ott áll az ördög, ő most is zörget. Azt arra vágyik, hogy téged elcsábítson. Arra vágyik, hogy elvigyen Istentől. Hogy belevigyen bűnökbe, mint ahogy hallhattuk az úrvacsorai alkalmon is, tényleg így van, meg tudjátok, hogy Ádámot, Évát a vágyaival vonta meg az ördög, és vitte be egy bűnbe. És annyira jó, tényleg pont, hogy Zsolti beszélt, megelevenedett, hogy az igazi bűn végül is nem azok a bűnök, amiket elkövet az ember, az már egy következmény, hanem amikor nem hisz Jézus Krisztusban. Akkor jönnek be az ember életébe az igazi bűnök. Akkor már ilyen, hogy elindul a lavina az ember életében, azt lehet mondani. De tényleg úgy van, annyi jó, mert a Szent Szellem jön, és engem is meggyőzött, hogy bűnös vagyok. Annyi bűnöm volt, és még most is van. De Isten szeret. És annyira hálás vagyok az Úrnak, hogy arról szeretnék egy pár mondatot mondani, hogy egy teljesen új szövetségben élünk. Olvastam a zsidó levelet, és mindig kiemelkedett belőle, hogy új. És nem tudom, hány éve vagyok hívő, de valahogy most megértettem, hogy mindig az új szövetséggel úgy voltam, mint a mi atyánkkal, hogy azt se tudtam, hogy azt imádkozom. Biztos emlékeztek rá, amikor még nem voltak talán hívők se, hogy a mi atyánk az, hát a mi atyánk. De tulajdonképpen nem tudatosult bennünk, hogy az a mi atyánk lehetne, bár megtértünk onnantól, az is lett, hanem egyszer csak rájöttem, hogy egy új dolog történt. És ahogy olvastam a zsidó levelet, azért van új, mert volt egy régi, volt egy másik. Akkor nem lett volna új, ha nem lett volna egy régi, de mivel Jézus eljött, és hozott egy teljesen új dolgot. Annyira jó, hogy nem a törvényből kell megigazulni az embernek. Azt mondja az ige, hogy nem is tud belőle megigazulni az ember. Csak miből tud megigazulni? Jézus Krisztusból vetett hitáltal van megigazulásunk. Olyan egyszerű, de ilyen ijesztően egyszerű. De a hitet is, hogy én tudok Jézusba hinni, ez is egy kegyelem. Mert pont gondolkodtam azon, hogy nem úgy volt a hitem, hogy én egész életemben, amikor megszülettem, onnantól kezdve én mindig futottam az Isten után, hogy hagy higgyek már benned, hagy tudjam már, hogy te létezel, hagy tudjam már, hogy te ki vagy. Engem Isten csodára nem érdekelt. És egyszer csak ott volt, és akkor hittem, és akkor elgondolkodtam, hogy én nem azért hiszek, és itt egyikőtök sem, mert annyira akartunk hinni. Hanem egyszerűen megérintett az a szeretet, ami Istenből kiáradt. Az az elfogadás. Vagy kinek mi? Valaki meggyógyult, megszabadult, megértett valamit, nem tudom. De maga az, hogy Isten megérintette az életemet, vagy a te életedet, és most már hiszel. És ez sem tőlünk van, azt mondja az ige, ez is Jézus Krisztusnak a hitéből vagyunk létrehozva. Halleluja! Egy pár megértést, ez megint csak egy gondolat volt. A Melkisédek szerint való főpap azt mondja az ige Jézusról, és az én hitem szerint Melkisédek az Krisztus volt az Ószövetségben, és most értettem meg, hogy miért mondta Jézus a farizeusoknak, hogy amikor a farizeusok mondták, hogy még 50 éves nem vagy, és már láttad Ábrahámot. És akkor azt mondja, amikor ő volt, én már akkor ott voltam, mert nekem adott tizedet. Már ezt nem tette hozzá, de most értettem meg én keresztényként, hogy mennyi idő után, hogy elmondom, hát erről beszélt az Úr. Hogy ő Melkisédeknek a bőrébe bújt bele, ha lehet ilyet mondani, mint ahogy belebújt abba a földi testbe, amiben lejött Jézus, a Krisztus, és itt járt ezen a földön. És ezért tudta azt mondani, hogy én már akkor, Ábrahámmal már elég jó haverságban voltunk. Halleluja! Ezek csak kitérők, amit megért az ember, de annyira jó esett így ezt megérteni. Hát legszívesebben nagyon sokat olvasnék. Pálnak egy-két mondatát, vagy elolvasom, kezdem ott, jó? Mert ilyen részek lesznek, ez a zsidó 7.22. Ez is annyira megragadott ez az ige, amit most fel fogok olvasni.
jobb szövetségünk van. Amen. És nem is akárki, ez annyira. Ezért, csak felolvasom, ezért jobb szövetségnek lett kezesévé Jézus. Kezességet vállaltál már? Nem biztos, hogy jó róla a véleményed. Jogosan. Na de itt nem akárki vállalt kezességet. Azért, hogy egy olyan szövetséget hozott létre, és amit le vannak írva benne, hogy nem a törvénynek a megcselekvéséből, nem ebből, abból, hanem egyszerűen az ő szeretetéből születtünk. Annyira megragadott a Istvánnak a könyvét olvastam, és ezt tudtam, de például az, hogy a sok ígéretet adott Isten, azokhoz vannak, hogy miért kapsz Istentől legtöbbször. De az, hogy ő szeret, annak nincsenek feltételei. Nem azért szeret téged Isten, mert hát most olyan ügyes voltál múlt héten, hogy nagyon. Csak az elhívásomról gondolkodom, mert egy olyan bűnös ember voltam, mint a húzat, és mégis megéreztem Isten szeretetét, és te is így voltál vele. Egyszerűen csak azt érezted, hogy Isten szeret. És nem tudtad megmondani, hogy miért, mert nem is volt, eszedbe nem jutott semmi arról, hogy miért, mert körülvett ez a burok, körülvette az életedet, hogy Isten csak úgy. És azt mondja az ige, hogy Jézus ennek a kezese ennek az új szövetségnek, ami szereteten alapul, az ő Istennek a szeretetén. Olvasom tovább. És amíg azok többen lettek papokká, mert a halál miatt nem maradhattak meg, addig neki, mivel örökké megmarad, változatlan a papsága. Ennél fogva mindenkor üdvözítheti is azokat, akik általa járulnak Istenhez, mert mindenkor él, hogy közben járjon értünk. Ámen. Mert ilyen főpap illet hozzánk, szent, ártatlan, szeplőten, a bűnösöktől elkülönített, és aki az egeknél magasságosabb lett. Akinek nincs szüksége arra, mint a főpapoknak, hogy napról napra a saját bűneiért vigyen áldozatot, utána a nép bűneiért, mert ezt egyszer megcselekedte, amikor önmagát feláldozta. Mert a törvény gyarló embereket rendel főpapokká, a törvény utáni eskü beszéde pedig az örökké tökéletes fiút. Ámen. Az elmondottak lényege az, olyan főpapunk van, aki a magasságos trónjának jobbján ült a mennyekbe, annak a szentének, az igazi sátornak szolgálattevőjeként, amelyet nem ember épített. Elnézést, egyszer annyira felolvasom az igéket, mert érzem, hogy abban van az erő. Hanem az Úr, mert minden főpapot ajándékok meg áldozatok bemutatására rendelnek, ezért szükséges, hogy neki is legyen mit áldoznia. Ha tehát a földön volna, még csak pap sem volna, mert már vannak olyanok, akik a törvény szerint áldozatokat mutatnak be. Akik a mennyei dolgok képmásának és árnyékának szolgálnak, hogy Isten rendelte Mózesnek, amikor el akarta készíteni a sátrat. Vigyázz, mondta, hogy mindent aszerint a minta szerint készítse, melyet a hegyen mutattam neked. Most azonban Krisztus annyival kiválóbb szolgálatot nyert, amennyivel jobb szövetségnek lett a közben járója, amely jobb ígéretek alapján köttetett. Annyira jó, itt is az ígéretek kétszer van nekem aláhúzva. Az Isten ígéretei az annyira egyszerűen azt mondja, hogy nem azért, mert ezt vagy ezt teszed, hanem más teljesen. Egyszerűen Krisztusnak a szeretete, a jósága, az Atya jósága az, ami miatt mi egyszerűen itt vagyunk. Nem azért, mert szuperek vagyunk. Tulajdonképpen, ha visszamegyünk, akkor mi nekünk nem is kéne itt lenni, mert a zsidók voltak azok, akikért az ígéret. A pogányoknak semmi nem jutott. És Isten egyszer csak elkezdett gondolkodni rajtunk is. Vagyis hát már nagyon régen meggondoltad, de bejött ebbe a világba, inkább úgy mondom. Mert ha az első kifogástalan lett volna, nem kerestek volna helyet a másodiknak, mert dorgálon ezt mondja nekik, íme jönnek napok, ezt mondja az Úr, és Izrael házával, és Júda házával új szövetséget kötök. Itt is annyira kiemelkedett, hogy Isten egy újat hoz létre. Eltörli azt. És Jézustól jött az új, a teljesen új a számunk. Nem olyan szövetséget, amely atyáikkal köttetett azon a napon, amikor kézen fogva kivezette őket Egyiptomból, mivel azonban nem maradtak meg a szövetségemben, azért én sem törődtem velük, azt mondja az Úr. Mert ez az a szövetség, amelyet ezen a napon elmúltával kötött Izrael házával, ezt mondja az Úr, törvényeket az elméjükbe adom, szívükbe írom be azokat, és Istenük leszek, ők pedig népemmé lesznek. Akkor senki nem tanítja többé így a társát, sem a testvérét. Ismerd meg az Urat. Mert mindnyáján ismerni fognak engem a kicsinytől a nagyig. Mert megkegyelmezek álnokságaiknak, és a bűneikről nem emlékezem többé. Amikor újról beszél, elavultá tette az elsőt, ami pedig elavul, az megöregszik, közel van az enyészethez. Ámen. Ezek az igék is egyszerűen
Majd lesz itt egy másik rész, ahol megértettem, hogy hogy is tértünk meg. Semmi köze nem volt Isten törvényéhez az életünkben. És hát annyira megragadott, és csak ugrok is egyet, ez a 9-8-ban van. Pál is megérti a Szent Szellem által, hogy mi történik. Azt mondja, a Szent Szellem ezzel azt jelenti ki, hogy addig nem nyílik meg az út a szentélybe, amíg fennáll még az első sátor. Ez példa a jel számára, miszerint olyan ajándékokat és áldozatokat mutatnak be, amelyek nem képesek lelki ismeretében tökéletessé tenni a szolgálattevőt. Ezek csak azért, csak ételekre, italokra, különböző mosakodásokra vonatkozó testi rendszabályok, amelyek az új rendelkezés idejéig kötelezők. Amen. Azt mondja az ige, hogy amikor megtértem, csak visszatérek oda, én nem tudtam, mi az Isten törvénye, de elkezdett a lelkiismeretem működni. Én nem vittem ajándékot az Úrnak, hogy majd nem tudtam még ezeket sem, hogy mi az, amit oda kell tennem, azért, hogy Isten megbocsássa a bűneimet. És azt mondja, hogy a lelkiismeretében nem tudta azokat az embereket, akik hordták a bikákat, a marhákat, a nem tudom miket, oda, hogy majd Isten megbocsássa a bűneiket, azt mondja, a lelkiismeretüket nem tudta rendbe rakni. De nekem, amikor megtértem, meg te neked, a lelkiismereted abban a pillanatban megváltozott. Mert Krisztus, ahogy belénk jött, azt mondja az ige, amit felolvastam, hova írja be? Az elmémbe, meg a szívembe az ő törvényét. Egyszerűen, mondtam már ezt itt, én hogy káromkodtam annak idején. Attól a pillanatunk, amikor megtértem, nekem nem mondta senki, hogy nem kell káromkodni. Hanem a lelkiismeret, ami bennetek is ott van, az elkezdett működni. És tudtad, hogy mi a jó és mi a rossz. Persze az igét kell olvasni, mert azért az ördög jön és próbál becsapni az embert dolgokkal. Mert utána persze egyből az volt az első, hogy ezt se tudnám, ami itt le van írva, ha nem olvastam volna el. Mert akarom Istent megismerni. De egyszerűen az annyira tetszett, hogy hiába vittek azok nem tudom hány évig oda Isten elé ezt meg azt. Azt mondja, a lelkiismeretüket nem tudta megváltoztatni. Úgy voltak vele, mint elnézést nagyon sokan, hogy megcsinálták a bűnt, elmegyek, meggyónom a papnak, utána megint csinálom tovább, de lelkiismeretében semmi nem változik az embernek. Mert ő azt gondolja, hogy ahol el van intézve. És te meg én olyan emberek vagyunk, akik amikor bűnt csinálsz, mert megcsinálod, nem azt jelenti, hogy nem csinálsz bűnt, hanem tudod, hogy mi a jó és mi a rossz. A lelkiismereted, ha minden igaz, akkor elkezd működni. Mert egyszerűen ott van benned, Isten föltámasztotta azt. És elkezd működni, hogy ez nem jó volt. És ez én úgy gondolom, a megtérésnek az egyik jele, ha lehet ilyet mondani, hogy elkezd a lelkiismereted működni. Nekem a sógornőm, ő nem úgy tért meg, hogy nem tudom milyen imákat mondott el a megtérésnek az imáját, hanem amikor Isten megérintette, onnantól kezdve elkezdett sírni, megváltozni az egész élete, tudta mi az, hogy nem jó, nem kellett neki elmagyarázgatni, egyszerűen, és mi is így vagyunk, mert én is így voltam, egyszerűen tudtam azt, hogy Istennek tetszeni akarok. Akkor megérintette a bensőmet. Nem? Ott van a lelkiismeret bennetek, amit Isten föltámasztott, ha lehet ilyet mondani, vagy szellem. De egyszerűen annyira jó, hogy azt mondja, az neked olyan van, ami működik. Ezeknek az embereknek nem tudta megváltoztatni a törvénynek, az áldozatoknak a megadása. És még egy igét, ez pedig a 10.11, vagy a 10.14, a zsidó levél ugyancsak, mert egyetlen áldozatával örökre tökéletessé tette a megszentelteket. De bizonságot tesz erről nekünk a Szent Szellem is, mert utána így szól, ez az a szövetség, amelyet kötök velük a ma napok után, ezt mondja az Úr, törvényed a szívükbe adom, és elmélyükbe írom be azokat. A bűneikről, álnokságaikról többé meg nem emlékezem, ahol pedig bűnbocsánat van, ott nincs többé bűnért való áldozat. Halleluja. Tehát az Úr egyetlen egy dolgával elintézte ezt az egészet. Szóval mondta valaki, hogy azt mondta neki az egyik testvér, hogy ő tökéletes, hát hogy lehet ilyet mondani? Hát ha emberileg nézem, nem az. De ha az Úr szerint nézem, vagy én nézem magamat, vagy Isten néz engem, akkor tökéletesek vagyunk Isten. Tessék? Nem tudom. Nem tudom.
Nem, fogalmam nincsen. Lehet, hogy ő úgy is értette, hogy tényleg az. De ez most lényegtelen. Az a lényeg, hogy Isten minket tökéletesnek lát, mert Isten egyszeri, azt mondja, az ő egyszeri áldozata az elég volt. Nem kell már többet bemutogatni. És ami még nekem így megragadott, hogy Isten bement, vagy Jézus bement a mennybe, a legfantasztikus, nem egy másolatba ment be, mint annak idején Mózesék, hanem abba, amelyik ott, oda nem sokan mentek be. Szerintem csak Jézus tudott egyedül bejutni. És ez a fiú megváltotta a mi életünket. És tudod, szellememben nagyon sok embert látok kint is most, akik hívők. De én azt gondolom, hogy Istennek a gyermekei. Mert én nem tudom eldönteni, hogy ki az és ki nem. És ott él bennük a fiú. Lehet, hogy úgy élnek, ahogy most azt mondjuk, hogy ez nem keresztényhez méltó. De akkor is ki vannak választva. Ez annyira... Én egyszer ezt megértettem, mert én is olyan sokáig úgy gondolkodtam emberekről, hogy ha elkezd bűnös lenni, akkor onnantól kezdve márnak vége van, nincs üdvösség. Nem tudom eldönteni, hogy kinek van üdvössége és kinek nincs. Van, aki többet ért az Úrból, van, aki kevesebbet, de ezt nem tudjuk eldönteni. Mindig azt a példát szoktam mondani egy gyerekemnél, attól, hogy nem azt csinál, amit én mondok, attól a gyerekem marad. Nem tagadható, még ha ki is tagadnám, tegyük fel, akkor is a gyerekem marad. És rengeteg tékozló fiú van most idekint, akik Istennek a gyermekei. Nem tudjuk, mi lesz velük. Lehet, hogy eljönnek gyülibe, majd járnak megint, lehet, hogy nem. Nem tudjuk. De nekünk az a dolgunk, hogy tegyük Istennek a dolgát. Az Istennek a munkáját. És csak azért olvastam el fel ezeket a dolgokat, hogy egy újba vagyunk benne, egy új szövetségben. Egy teljesen új királya van ennek. És nem kell hordanunk semmit már, sehova. A szívünket kell elhozni az Úr elé, és Istennek ez tetszik. Úgyhogy nagyon sok kárhoztatás van sokszor az ember életében, nekem is volt. Egyszerűen annyira érdekes, hogy az utóbbi időben akár mit csinálok, most ez nem szoktam olyan nagyon durva bűnöket tenni, azt gondolom én, bár Istennek minden az. Most a durvát azt értsd úgy, de egyszerűen nem érzek kárhoztatást, mert Isten szeretetét érzem mindig a szívemben. És az változtat meg. És azt mondom mindig, hogyha valaki most az, amiről beszéltem, és félreérti, hogy akkor most már azt csinálok, amit akarok, mert Isten úgy is szeret, akkor az meg nem érti meg Istent. Nem értette meg az ő szeretetét. Mert azt mondja a Biblia, az ő szeretete az, ami engem a megtérésre indít. Azért tudtam megtérni, mert nem odajött egy nagy furkósbottal, és azt mondta, hogy kis csávó, ha nem térsz meg, én nagyon várlak. Ilyet nem mondott, hanem mi volt? Belém áradt a szellem által az Istennek a szíve. És akkor én meg tudtam térni. Meg te is. Úgyhogy én bennem csak ez volt, hogy újba vagyunk. Amúgy is most, hogy érzem, hogy Isten újat hoz. Ezt már elmondtam sok helyen, de most is elmondom még, hogy egyszer most is éreztem, hogy dicsértük az Istent. Akkor volt egy látásom, egy ima alkalmon. Egyszerűen éreztem, egy felhő jön be fölénk, és esik belőle az eső. Ez az Istennek a felhője. Isten elhozott egy újat. Ezt én így látom, és én nem tudok másról beszélni most csak erről, hogy Isten elhozott egy újat, és az a rengeteg maga, amit imádkoztatok, és imádkozunk, és tesszük, egyszer majd elkezd kikelni. Azért, mert ezt csak azért mondom, hogy egyszerűen ez van bennem, és ti is érzitek talán, hogy piszkál Isten benneteket. Ima alkalmak. Az van még a szívemben, embereknek vannak ajándékaik, Isten ezeket fel fogja erősíteni. Imádkozni, böjtölés, ezeket a dolgokat Isten meg fogja erősíteni bennetek. Az a jó, hogy ezt ő csinálja, nem mi. Mi erről beszélünk, és néha még magamat is úgy érzem, hogy semmire nem vagyok képes, de annyira jön, hogy Isten szelleme jön, és ez az igét imádkozom, már Zsolti nagyon jó tudja évek óta, hogyha Isten kiárasztja az ő szellemét, azt mondja, új teremtmények jönnek létre, és megújul a termőföldnek a felszíne. Ezt nem mi csináljuk. Ezt Isten. Úgyhogy Isten áldjon meg benneteket. Még egy gondolat mindig szokott így bennem jönni, hogy nyugodtan nyújtsátok ki a kezeteket világi emberek felé, és imádkozzatok értük, hogy meggyógyuljanak. Azért, mert azt mondja az ige, hogy akik hisznek, azok ilyen jelek követik. Ezeket nem szuperszónikus embereknek van megígérve,
hanem nekünk hívőknek. Így van. Ez a gondolkodás, ha esetleg ilyen van az ember, vagy csak XY-nak adatott, úgy gondolom, vannak ajándékok Istentől, de azt is gondolom, hogy te hiszel, nem csak erről, azt mondja, hiszel, akkor ezek fognak történni. És az emberek, azt mondja a Biblia, hogy sóvárogva várják az Isten fiainak a megjelenését. Azok az emberek várják, hogy mi imádkozzunk értük. Pont az volt eszembe, hogy annyit hallok ilyet, hogy mennyi beteg van, tényleg sok van. Most képzelj, Jézus eljönne bemenni egy kórházba. Annak idején, mint egy kórházba jött volna. Itt a földön, ami volt, leprától kell, még durvább betegségek voltak, mint most. De ő rajta nem fogott ki. És azt mondta Jézus, hogy ugyanazokat tesszük, mint ő. Sőt, a nagyobbak az nekem nem kell, nekem elég az, amit ő tett. De nem, hogy gondoljunk bele, hogy mink van. Múltkor is ima alkalom volt, és egyszerűen gondolkodtam, hogy mink van. Félelmetes, ami erő rejlik bennünk. Csak az a kérdés, hogy én ezt tudom-e működtetni, vagy merem-e működtetni, inkább ezt tudom mondani. Vagy tudom-e, hogy az az enyém. Mert az ördög azt próbálja belédültetni, hogy az nem a tiéd. Te arra nem vagy képes, én se, sem, egyikünk sem. Megint egy gondolat. Múltkor egyik testvér mesélte el, Margitka volt, hogy úgy szokott elaludni, hogy mindig igét olvas, és akkor nem tud aludni, akkor igét olvas, és elalszik, és én is nem vagyok egy jó alvó, és úgy voltam vele, most kitolok az ördöggel, mert nem gondolom, hogy Isten nem hagy aludni, hanem ő mindig fölébresz, hogy nehogy jól aludjak. Nem mondom, most azt csinálom, hogy akkor fölkelek, imádkozok. És ott hagy rögtön. Megint elalszok. Megint fölkelek, megint imádkozom. Megint vissza tudok aludni. És egyszerűen azt látom, hogy ő muszáj, hogy hagyjon békén engem, kész. Menjen, mert imádkozok, ő neki úgyse jó, mert ő nem érzi jól magát abban. Van, amikor nyelveken imádkozok, van, amikor valaki eszembe jut, azért imádkozok, egyből vissza is alszok. Azért, mert akkor ott hagyom. Azt mondja, ebben én nem fog, inkább nem költözgetem, vagy nem rángatom, hogy keljen föl, hogy nehogy tudjon aludni, mert ez, gondoltam, régen ez egy kínzás volt, hogy az embereket így kínozták, nem hagyták őket aludni. És az ördög is ezt próbálja sokszor elérni az életünkben, én meg mit csinálok? Na jó, akkor felkezdődtem, majd akkor én imádkozok. És akkor imádkozom, és akkor azt veszem észre, hogy megint úgy jól aludtam. Igaz, hogy nem sokat, de egy pár órát megint nyomtam, de megint kezdi, megint megcsinálom, és akkor reggel fölkelek. Úgyhogy ne hagyjátok az ördögöt nyugodni, imádkozzatok, böjtöljetek, és amit én érzek a szívem, mondom, hogy jön egy másik korszak, egy időszak, amikor Isten hullatja az ő esőjét, és néha úgy érezzük, hogy egyszer kis Józsi mondta ezt talán, nagyon jó, de ez a mondat, mintha így Isten egy kis előnyt adott volna az ördögnek, hogy most csináld itt a fesztivált, utána majd jön Isten is megmutatja, hogy ő mire képes. És most is ezt érezzük, bárhova nézünk, azt látjuk, mintha az ördög nagyobb volna, mint az Úr. De nézzünk Jézusra, nézzük a Bibliára, nézzünk, imádkozzunk, menjünk alkalmakra, keresünk, ő benne, legyünk benne, mert ha csak ebben a világban vagyok, akkor azt fogom látni, hogy tényleg úgy néz ki, hogy nincs értelme az egésznek. De amikor Krisztusra nézek, az ő igéjére, és tudom, hogy ő mit ígért, akkor én kimerek lépni a mennynek az erejével. Mert tudom, hogy ő mit tenne most ott, abban a helyzetben. És ő ránézzetek. Ne nézzetek a világra, mert én is sokszor azt nézem. Egyszerűen azt nézem, az összes hitem összemegy. Semmi erőm nincs. De amikor elmegyek egy-egy ima alkalomra, onnan is úgy jövök haza. Mostanában olyan fantasztikus, ott van Isten. De nem csak az, ha igét leülsz olvasni is, ott van Isten. Titeket is áldjon meg az Úr, hogy közben jártok. Isten adja meg, hogy Szomolyán is beinduljon, Szihalmon is, Mezőkövesden is, még jobban, Szent Istvánt nem hagyom ki. Ezeken a helyeken, hogy Isten, ha birizgat téged, akkor az nem véletlenül van. Azt akarja, hogy menj és csináld megint. Pont volt egy dicséret, hogy nem tudom már mi volt benne, de az volt a lényeg, hogy fölkelek is, és egy újat hoz Isten, és akkor bátran merek menni. Úgyhogy ragadd meg az Urat, és ő jó. Amen.